Üdvözöllek, namaszté! Ma a torokcsakrára fogunk álló gyakorlatsorozatokat végezni. Középpontban az önfegyelem, önkifejezés és az őszinte kommunikáció. Kérlek, helyezkedjél kényelmesen a sarkaidon ülve, érintsd össze a tenyereket imapózba, és ajánljuk fel a mai órát egy magasabb kozmikus univerzális energiának, hogy támogatva legyünk a gyakorlatsorozatunk során. Kapcsolódj a légzéseddel, majd nyújtsuk fel a karokat, fölfele nézünk és lefele nézünk. Belégzéskor fölnézünk, kilégzéskor áll a mellkashoz. Belégzés fölnyújtózunk, kilégzés áll a mellkashoz, még kétszer, folytatjuk a bemelegítést. Majd megállunk középen, és most előre dőlünk, és hátra. Nyit a mellkas, belégzéskor, kilégzéskor domború a hát. Belégzéskor nyit a mellkas, kilégzéskor domború a hát. Próbáld meg mélyíteni a légzésedet, és a szív középpontra és a torok középpontra koncentrálunk. Majd bal oldalt letesszük a tenyerünket, a jobb karunkat felnyújtjuk a fül mellé, megnyújtjuk a jobb oldalunkat, be- és kilégzés mélyen, majd visszajövünk középre, letesszük a jobb tenyerünket, és a bal kart nyújtjuk fel, próbáljuk meg egészen a fülhöz. Mélyeket lélegzünk a bal oldalba, majd visszajövünk középre, letesszük a tenyereket a talajra, széttárjuk a térdeket, és feljövünk lefele néző kutyába, egy picit pedálozunk, egyik sarok, majd a másik sarok él a talajhoz, legyünk nagyon óvatosak, gyengédek önmagunkkal. Majd megállunk, próbáljuk meg nyitni a mellkast a térdek irányába, a tenyerek és a talpak a talajba tapadnak, amennyiben fájdalmat érzel a térdekbe, hajlítsd be a lábaidat, mélyeket lélegzünk. Majd a két tenyér közé nézünk, és lassan felsétálunk a két kéz közé. Rátesszük a kezeinket a sípcsontra, belégzéskor fölnézünk, kilégzéskor domború a hát, belégzés fölnézünk, egyenesít a hát, kilégzéskor domború. Egy párszor még ismételjük. Szinkronban a légzéssel, be és ki. Majd lassan csigolyáról csigolyára felegyenesedünk, felnyújtózunk a karokkal, belégzéskor, kilégzéskor előre hajolunk. Még ezt 5-ször ismételjük, belégzéskor fölnézünk, fölnyújtóznak a karok, kilégzéskor előre hajolunk, próbáljuk meg egyenesíteni a lábakat. Belégzés és kilégzés. Nyugodtan a saját tempódba továbbra is bemelegítünk. Majd még egyszer kilélegzünk. Belégzéskor fölnyújtózunk, összeérintjük a tenyereket a fej fölött, és a hüvelykujjakat nézzük. Vulkánpózban próbáljuk meg egyenesíteni a lábakat, a hátunkat, mélyeket lélegzünk, érezzük a stabilitást a talpunk alatt, a földi energiákat felhozzuk a szívbe, és a kozmikus energiákat pedig lehozzuk a szívünkbe. Kilégzéskor előrehajtjuk a fejünket, majd összekulcsoljuk a kezeket a hátunk mögött, nyitjuk a szívünket és a mellkasunkat, fölnézünk, a torokcsakrára összpontosítunk, elképzelhetünk egy kék, ragyogó fénygömböt, amely egyre erősebb lesz a torok középpontjában. Próbáljunk meg egyenesen állni, be- és kilégzés mélyen, majd kilégzéskor lassan előre hajolunk, a karokat próbáljuk meg fölfele nyújtóztatni, testsúlyunkat a lábujjak felé hozzuk, fejünket lazán a talaj fele lógatjuk.
Mély be- és kilégzés. Minden jóga ászanát 5 mély lélegzetig fogunk tartani. Majd belégzéskor előre nézünk, lassan följövünk. Leengedjük a karokat. Most székpózba fogunk leülni, tehát hajlítanak a térdek, előre hozzuk a karokat, és csavarunk jobb oldalra, tehát a bal kezünket a jobb térdünk külső oldalához hozzuk, fölnézünk a kinyújtott kar irányába, és folytatjuk a mély légzést. Továbbra is a torok csakra középpontra, kék ragyogó fényre összpontosítunk. Kilégzéskor lenézünk a talaj irányába, hátralépünk a bal lábunkkal lábújhegyre, és folytatjuk a csavarást és az egyensúlyozást. Próbáljuk meg a jobb lábunkat minél jobban behajlítva tartani. Koncentrálunk és egyensúlyozunk. Majd a következő belégzéskor visszajövünk középre, belépünk a bal lábunkkal. Megfogjuk az ellentétes könyököket, nyit a mellkas és a torokrész föl. Az égbolt a plafon irányába, a lábakat egyenesen tartjuk. Érezzük, hogy a talpak minél jobban belemélyednek a talajba. Mélyeket lélegzünk. Majd kilégzéskor lassan előrehajolunk, megpróbáljuk a homlokunkat a jobb térdünkhöz érinteni. Minden belégzéskor egyenesít a láb, minden kilégzéskor növeljük az előrehajlás mértékét. Érezzük a stabilitást és az erőt a lábakon keresztül. Majd még egy mély lélegzet, lassan följövünk, elengedjük a karokat, fölnyújtózunk. Hátrébb lépünk a bal lábunkkal, karokat oldalra leengedjük, előre nyújtózunk, és a jobb kezünket rátesszük a jobb sípcsontra, vagy a bokára, bal kéz fölnyújtózik, a két kar egy vonalban van, és a test, minthogyha két üveglap közé lenne szorítva, háromszög tartás. Mindenképp, ha nyakunk engedi, nézzünk fölfele, a bal kezünk irányába, mély légzés. Be és ki. Talaj irányába nézünk, lassan följövünk, bal kezünket rátesszük a bal lábunkra, jobb karral felnyújtózunk, fordított háromszög tartás. Lábak továbbra is teljesen egyenesek, mély be- és kilégzés. Kilégzéskor visszajövünk középre, kicsit bejebb lépünk a bal lábunkkal, karokat a test mellett tartva elkezdünk egyensúlyozni a jobb kinyújtott lábunkon, és a bal lábunkat amennyire tudjuk, próbáljuk meg felemelni. Hármas harcos póz, az egész test feszes, erős, egyensúlyozunk. Ne feledkezzünk meg a légzésről. Belégzéskor lassan fölegyenesedünk, imapózba hozzuk a kezeket. Veszünk még 3 darab mély levegőt, orron át belélegzünk, és szájon át ki. Orron át be, szájon át ki. Erősítjük magunkba az őszinte kommunikációt, az önfegyelmet, érzés és gondolkodás összekötését. Még egy mély levegő, orron be, szájon át ki. Hangolódunk a torok csakra rezgésére. Kék, ragyogó fény a torok középpontban. Majd következik a másik oldal, összezárjuk a lábakat, székpózba leülünk először, majd csavarunk bal irányba, jobb kezünk a bal térdünk külső oldalán, próbáljuk meg felnézni a bal kinyújtott karunk irányába, még 2 darab mély levegő, a talp a talajhoz tapad, egyensúly. Majd lenézünk, és lassan hátralépünk a jobb lábunkkal. Mélyítjük a csavarást, a bal kézujjak irányába nézünk. Bal lábat próbáljuk minél jobban behajlítani, még egy mély levegő.
Majd belégzéskor oldalra hozzuk a karokat, beljebb lépünk a jobb lábunkkal. Megfogjuk az ellentétes könyököket, megnyitjuk a mellkast és a torkot az égbolt irányába. Mélyeket lélegzünk, próbáljuk vizualizálni a kék ragyogó fényt a torokcsakra középpontba, lábak stabilak és egyenesek. Majd kilégzéskor lassan előre hajolunk. Piramis póz, próbáljuk a homlokot a bal térdhez érinteni. Figyeljünk rá, hogy a hát alsó részéből hajoljunk egyenes háttal. Talpak stabilak, lábak egyenesek, mélyen lélegzünk. Belégzéskor lassan följövünk, fölnyújtózunk mind a két karral, jobb lábbal hátra lépünk, lábfejet kifordítjuk, karokat leengedjük oldalra, balra előre nyújtózunk, majd rátesszük a bal kezünket a bal sípcsontra vagy a bokára, jobb karral fölnyújtózunk, a két kar egymás meghosszabbítása. Mélyeket lélegzünk, talpunk alatt a talaj stabilan támogat bennünket. Be és ki. Még egy mély levegő, kilégzéskor lefele nézünk, följövünk a karokkal, fordított háromszögtartás, jobb kéz a jobb lábon, próbáljunk minél jobban hátrafele nyújtózni. Lábak egyenesek, minden kilégzéskor egy picit hátrébb hajolunk. Majd lassan visszajövünk középre, elengedjük a karokat. Bejebb lépünk a jobb lábbal, elkezdünk egyensúlyozni a bal lábunkon, a bal talp stabilan a talajba tapad. 3-as harcos póz. Majd lassan behajlítjuk a bal térdünket, letesszük a tenyereket és a talpakat a talajra, lefele néző kutya. Próbáljunk meg minél mélyebbre menni, figyeljük meg, hogy érzünk-e különbséget az első és a mostani lefele néző kutyapóz között. Lehet, hogy a sarkak most egészen lejjebb mennek, a mellkasunkat mélyebbre tudjuk nyújtóztatni a térdek irányába. Mélyen lélegzünk. Érezzük a póz adta stabilitást, majd a jobb lábunkat fölnyújtóztatjuk az égbolt irányába, belépünk a két tenyér közé, és fölnyújtózunk Anjaneyásanába. Próbáljuk meg a tenyereket összeérinteni, karok a fülhöz tapadnak, jobb térd és jobb oka egy vonalban van. Behunyhatjuk a szemeket, mélybe és kilégzés a torokba. Majd visszahozzuk a bal térdre az egyensúlyt, és jobb oldalra csavarunk. Próbáljuk meg mind a két karunkat kinyújtóztatva tartani. Még 3 darab mély levegő. Nyitjuk a mellkast, kilégzéskor mindig csavarunk egy picivel jobban. Kilégzéskor a bal tenyerünket letesszük a talajra, elemeljük a bal térdet a talajtól, fölnézünk a kinyújtott jobb kar irányába. Egyensúlyozunk. Mély légzés. Kilégzéskor leengedjük a jobb kart, visszalépünk lefele néző kutyába, veszünk egy mély levegőt. Bal lábunkat fölnyújtóztatjuk, és megint belépünk a két tenyér közé, bal térdbe, a boka egy vonalba, jobb lábfej a talajon, fölnyújtózunk, karok a fül mellett, nyit a mellkas, fölfele nézünk. Vizualizálhatjuk a kék, ragyogó fénygömböt a torok középpontba. Megnyílunk a magasabb kreativitás, őszinteség és egyensúly irányába. Kilégzéskor visszahozzuk a testsúlyt a jobb térdünkre,
Bal oldalra csavarunk, két kar egymás meghosszabbítása, belégzéskor egyenesít a hát, nyit a mellkas, kilégzéskor mélyítjük a csavarást. Majd a jobb tenyerünket letesszük a talajra, elemeljük a jobb térdünket, és a bal kézujjak irányába fölnézünk. Próbáljuk meg minél egyenesebben tartani a jobb lábunkat. Fókusz és egyensúly. Kilégzéskor letesszük a bal tenyerünket, hátra lépünk lefele néző kutyába, mély levegő. Kilégzéskor letesszük a térdeket a talajra, fölemelkedünk, tevepózba fogunk lemenni, lehet a kezeket vagy a hát alsó részére tenni, és úgy megnyitni a mellkast, vagy rátetjük a kezeket a sarokra. Figyeljünk rá, hogy nyomjuk előre a csípőnket, és minél inkább nyissuk a mellkast, lazítsuk hátra a fejünket, óvatosan. Ez egy nagyon mély mellkas és torokcsakra nyitó gyakorlat. Mélyen be és kilélegzünk. Majd lassan visszajövünk először a jobb, majd a bal kezünkkel. Ráülünk a sarkakra, fölnyújtózunk lassan, szétnyitjuk a térdeket, és kilégzéskor magzatpózba lepihenünk. Homlok a talajon, figyeljünk az aktív légzésre, belégzés orron keresztül, kilégzés szájon, torokból. Még 3-szor ismételjük meg. Elengedünk minden blokkot a torokcsakra területéről. Megnyílunk a magasabb kreativitás szinteknek, az őszintességnek és a tiszta kommunikációnak. Belégzéskor visszajövünk 4 kézlábra, összezárjuk a térdeket, majd tigris pózba felemeljük a jobb térdünket, próbáljuk meg minél jobban emelni a jobb térdet, a tekintetünket fölfele emeljük, megnyitva a torokcsakrát. Mély légzés, kilégzéskor áll a mellkasba tolódik, domborítunk, belégzéskor a bal láb emel, a bal térdet minél magasabbra emeljük, fölfele nézünk, mélyeket lélegzünk. Kilégzéskor ismét domború a hát, mellkas az ába, belégzés fölnézünk, kilégzés domború a hát, belégzés homorú a hát, kilégzéskor domború, még egy párszor ismétlünk. Nyugodtan a saját tempódba, a gerinc lazításán dolgozunk. Nagyon jó, majd lassan megállunk középen, a jobb karunkat felnyújtjuk az égbolt irányába, majd behozzuk a bal kéz alá, a bal karunkat kinyújtva letesszük a talajra a fejünk fölé. Belégzés és kilégzés, a térdek stabilan a talajba tapadnak, és a jobb váll külső része, valamint a fej jobb oldala a talajon pihen. Gerinccsavarás. Belégzéskor lassan visszajövünk, még egyszer fölnyújtózunk a jobb karral, majd másik oldal, bal karral fölnyújtózunk, behozzuk a jobb kar alá, bal kézzel kinyújtózunk a fej fölé, csavarjuk a gerincet és a torokrészt. Próbálj meg minél mélyebben lélegezni, megtalálni az egyensúlyt és a stabilitást.
Majd a jobb kezünket visszahozzuk a fej mellé, bal kézzel még egyszer fölnyújtózunk. Majd lassan leülünk a talajra, kényelmes pozícióba. Imapózba hozzuk a kezeket, és még 5-ször mélyen belélegzünk az orrunkon. Kilégzés szájon át torokból. Belégzés mélyen az orron keresztül. Kilégzés. Elengedünk minden korlátozó tényezőt, ami az őszintességünk és a kreatív kifejezés útjában áll. Köszönöm, hogy ma velem gyakoroltál. Legyen csodálatos a napod. Namaste.